1993-ban alapították a győri Prohászka Ottokár katolikus általános iskola és gimnáziumot. Az épületben hosszú száműzetés után ismét megkezdődhetett az oktatás. Itt mindig iskola volt, az orsolyita nővérek több mint 200 esztendőn át tanítottak. Azóta persze sok minden megváltozott, de továbbra is fontosak a hagyományok. Barátságos és családias intézményként tudnám jellemezni magunkat. 1700-as évektől kezdődően az orsolyita nővérek által alapított iskolában folyik az oktatás. Nyilván a gimnázium épülete ez már nem az a épület, amelyben elkezdődött, de azt lehet mondani, hogy az orsolyita hagyományokat próbáljuk követni. Azok a nyolcadikosok, akik biztosak abban, hogy főiskolán vagy egyetemen szeretnék folytatni tanulmányaikat, jó választás a Prohászka. Azt szoktam mondani, hogy aki jó képességű, jó tanuló diák, és még nyilván 8. vagy 7. vagy 6. osztály után nem tudja eldönteni, hogy mi szeretne lenni, merre szeretne tovább tanulni, mindenképpen egy fontos állomás lehet a gimnázium, hiszen itt még van ideje, amellett, hogy tanul és készül a további tanulmányaira, még van ideje eldönteni azt, hogy merre szeretne tovább menni. 11. évfolyamon történik a fakultáció választás, hogy milyen tantárgyakból szeretnének érettségizni, ugye a kötelezőkön kívül. És hát addig azért ténylegesen van egy kis idő átgondolni az útjukat. Összesen 3 osztályt indít a következő tanévben az oktatási intézmény. 6 évfolyamos gimnáziumi képzésünk is van, és 4 évfolyamos gimnáziumi képzésünk is. A 4 évfolyamos gimnáziumi képzésen belül van általános gimnáziumi tagozat, és egy osztályt indítunk idegen nyelvi tagozatként. A 6 évfolyamos gimnáziumi tagozatunk az alapvetően nyelvi tagozat, ként működik az előző tanévtől kezdődően. Ott 31 osztályt indítunk, és 35 főt tudunk felvenni. A 4 évfolyamos gimnáziumi osztályunkban most a költözések miatt sajnos nem tudunk annyi diákot felvenni, mint egyébként szoktunk. Az iskola életében jelentős változást hoz majd a hamarosan kezdődő felújítás. Alapvetően annyiban változott mostani helyzet így a költözés miatt, hogy a gimnáziumi tagozatunk a Tűr István utcai épületbe költözött, amelyet a Széchenyi István Egyetemtől kaptunk ideiglenesen kölcsön, de teljesen méltó és 21. századi körülményeket próbáltunk biztosítani diákink számára. Egyébként is a két épületeink között, a gimnázium és az általános iskola épülete között ingáztak a gyermekek, főleg a szaktantermi órák miatt. Ez most sem történik másképpen, a testnevés órákat pedig az apácai karsportcsarnokában tartjuk meg. Tehát alapvetően minden tanóra szünetben történő mozgással elérhető, nem változtatta meg annyiban az életünket. Egy kicsit más, egy kicsit új hely, de már igyekeztünk otthonossá tenni és belakni. Bízunk benne, hogy minél hamarabb elindulnak a felújítások és az építkezések a jelenlegi épületünkben. Az ide jelentkezőknek a központi felvételi és a hozott pontszám mellett egy elbeszélgetésen is részt kell venniük.